Virágszombaton este Mária fiát kérdezte, jövő héten mit fogsz tenni? Szent fiam, mit fogsz szenvedni? Virágvasárnapján mit fogsz tenni? Szent fiam, mit fogsz szenvedni? Akkor anyám, király leszek, a Jeruzsálembe bémenek. Hát nagyhetfőn mit fogsz tenni? Szent fiam, mit fogsz szenvedni? Akkor anyám, beteg leszek, a templomban nem mehetek. Hát nagykedden mit fogsz tenni? Szent fiam, mit fogsz szenvedni? Akkor anyám, vándorolok, az utcákon lesfeljárok. Hát nagy szeredán mit fogsz tenni? Szent fiam, mit fogsz szenvedni? Akkor anyám, hamis Júdás, engem 30 pénzért elát. Hát nagy csütörtökön mit fogsz tenni? Szent fiam, mit fogsz szenvedni? Anyám, Getszemányi kertben felmenek az olajok hegyikben. Jézus Getszemányi kertben fenn az olajok hegyikben, térgyen állva imádkodzik, piros vérvel izzadodzik. Hát nagypénteken mit fogsz tenni? Szent fiam, mit fogsz szenvedni? Akkor anyám, egy keresztre fel leszek én majd feszítve. Te a kereszt alatt leszel, szent kezedvel el nem érhetsz, szent kezedvel el nem érhetsz, szűzöletben nem tehetsz. Hát nagyszombaton mit fogsz tenni? Szent fiam, mit fogsz szenvedni? Akkor anyám, koporsomban bészálok a gyászos síromban. Húsvét napján mit fogsz tenni? Szent fiam, mit fogsz művelni? Akkor anyám, feltámadok, a mennyországban uralkodok. Húsvét után 50 napra, piros pünkösd hajnalára, elküldöm a vigasztalót, a fehér színű galambot. Pünkösd után 80 napra, nagy boldog asszony napjára, felviszlek a mennyországba,
a mennyei boldogságba. Amen.